mert az a szövegek a mai életéről fognak szólni. Kérem, fogadják szeretettel az eszterényei öregasszonyokat. Köszöntöm a kedves vendégeket. Szeretném bemutatni innen is, meg onnan is ezt a sok szép asszony. Persze magam van egy. Mi minden ösztörögnyeiek vagyunk. Minden ott élünk abban az ögön-ögön szép faluban. Hát nem hiába mondják ám, hogy ösztörögnyek ködör. Benne lakni gyönyörű. Milyen gyönyörű. Éppen ezért képviseljük falunkat nagyon sok helyen szerte a megyében, és most éppen a megyén kívüli. Na most, hogy itt bemutatkoztunk, énekelünk egyet, jó? Jó! Ez is. Na, Laci, akkor ma az, hogy... Csillagok, csillagok! De este, ha sötét van, nincs is másnak fénye, mert felvitték a villanyárát a csillagos fénye. De kötelező lesz a szemüveg kordása, mert a nyugdíjas a a gazdagosságban élni, labor
minimumból élsz, kis angyalom. Alacsony, még magas áll, itt a fogyók ura már, kis angyalom. Alacsony, még magas áll, itt a fogyók ura már, kis angyalom. Jó világba hegyén ül, kis angyalom. Kis angyalom, nem fárad el a lábunk, de fellopik az álom, kis angyalom. Jaj, kislányok, hát várjatok, hát mit keresünk? Hoztam én nektek valamit. Mit hoztam? Na, mi ez? Jaj, mi ez? Hát akkor most azt, hogy 100 forint. 100 forintban 50 a fele, egye meg a fészkes fekete fene. Szilva, kőtet, cseresznye, éljen a
segítsen, várjon! Egészségesen! Kívánjuk, hogy egészség
gyertek! Hát ebből kutyúzom az üvegemet! Várjál! Várjál! Hát én ott megkülöm a nyelvágyat! Jaj, Istenem! Hát ettől törnöm a poharam, hát nem annak... Már fogjál! Na, most jeltek! Jó van! Na most itt... Táncoljunk még egy! Igen! Öreg pipa. Beszállhatok én is hozzá? Persze! Hát legalább elmondjuk a nótákat! Melyik az? Ez a legényét nem ad még egy rajzát! Aki a rágyelőt összehúzza magát! De összehúzza magát! Táncoltunk is, majd beszélgessünk egyet! Beszéljünk, mi akarsz hallani? Azt akarom hallani, hogy a kinek van szerepe... Ha miért arra ki van? Szóval arra ne legyétek ilyen! Ennyi ember áll? Mit gondolt? Nem beszélünk! Ennyire szégyenlősek nem beszélünk! Hát mit gondoltak? Én már gondoltam, hogy nincs szerepánya, hogy nincs ügyetánya, hogy szeretünk mindig. Önnek gyűrű kaptam, vízet csalogattam, elcsavartam húsznak a fejét. Járt, vindultán, nem csókod, vártán, egy sendek színen, de kár, de volt is, elvárja, volt is, vigyek el, volt szeretem, mindig volt elég. Kedveseim, hát most itt a végén csak egy kérésünk lenne. És ezt a szervezők felé mondom, hogy a gázsit ide a zsebünkbe. Virágot, meg a költözőbe kérjük. Thank you.
Egyelmök öröm, kedves törőségre, eszerények, öreg osztályokat látták. További jó húzárat kívánunk mindenkinek. Befejezősül, hallgassák meg a finálé cselvest. Nagyon örülünk, hogy újra meghívtak bennünket egy Balatonfűszőre, lesz egy előszörő a dalkör. A hagyományokat ápolva, mi már azt hiszem, hogy 7 éve járunk ide, hogy hol kisebb létszámmal, nagyobb létszámmal, mindig egy nagy sikerünk van, remélem, hogy továbbra is fönnmarad ez a kis kapcsolatunk. Minket meghívtak a 20 éves évfordulójukra is, ahol Madarász Katalin művésznővel, Kossuth Díjas művésznővel szerepeltünk együtt, akinek az elismerését is kivívtuk. Én bízok benne, hogy ez a megyén kívüli kapcsolatok is minél tovább tartanak, illetve kibővülnek országos szintre is, mert ez a nyugdíjas klubok úgy néz ki, hogy ők élnek az országban. Tehát fiatalokat megszületve élik a kis életüket, hogy vidámságot, örömet szereznek egymásnak, és a községek, a városok népeinek. Köszönjük szépen! Gyere, csúsz!
szívemet, hazudhat sok-sok édes álom. Veszem a kalapom és elmegyek, csalha babám is. Kalapom és elmegyek, csalha babám Istenben. Nem hívhajt többé soha téged könnyeket. Veszem a kalapom és elmegyek, csalha babám Istenben. Nem hullajt többé soha téged könnyeket. Törlöttél be a szívem, sose néztél többé rám. Jót elét a adósságért, idejében eldobnám. Törtötték a szívem, sosem néztük többé rám. Jól tennék, ha a rózsát még idejében eldobnám. Rá jönök egyszer, léte hívni tovább. S a törtötték a szívem, sosem néztük többé rám. Jól tennék, ha a rózsát még idejében gyere babám, tanítsák, megszeretem. Kicsit a pipacsa virágait, de megnősülök én nem sokára. A piros lett a pipacsa virágait, de megnősülök én nem sokára. Megszeretem. Várjál kicsit én még, fiatal vagyok én még. 16 éves vagyok, szeretni még nem tudok. Gyere babám, tanítsák, megszeretem. Fáj a szívem, jaj, de legyen beteg, orvoshoz én velem se megyek. Hívjon én magár, hogy is fáj. Fáj a szívem, jaj, de legyen beteg, orvoshoz én vele úgyse legyek. Kibírom én magát, hogy is fáj. Egy csok után úgy ég a szám, gyere babám, szívulj hozzá. Limbálom én, akárhogy is fáj a vén szívem. Fáj a szívem, jaj, de legyen beteg, orvoshoz én veled úgyse megyek. Kibírom én magát, hogy is már. Orvoshoz én veled úgyse megyek. Kibírom én magát, hogy is már. Kibírom én magát, hogy is már. Reméljük meg jöhet. Nevem Varga József, Peremonton gyártelepén lakom. Az énekkel megvalatkoztam körülbelül 15 éve, a szólóénekes karrieremet akkor jöttem ki. Nagyon szeretek énekelni. Sok felé jártam, a legrangosabb kitüntetésem országos nyugdíjas kinyitulón arany fordatot kaptam 45 induló közül. A megyében nagyon sok helyen jártam, összesen. Napközi otthonoktól kezdve ideig otthonáig mindenhol énekeltem, sőt, nem szégyellem, még énekeltem a más helyeken is. A repertoárt mindig úgy állítom össze, hogy kérik, milyen nótákat kérik, és mit kell nekem énekelni. Nagyon szeretem.
megpróbálom a közönséget arra hangolni, és ők meg segítenek nekem, ha minden úgy megy. Volt a szóval, hogy ez így is akarom, és soha többé neki ez már nem az kiadó. Eladó most a szív, eladó mutja kellene. Eladó, kiadó most a szív, és hozzá kapnak egy életet. Hogy ez így is van, de neki ez már többé soha nem lesz. Kiadó, eladó, kiadó most már szív, eladó, hogy csak kente neked. Eladó, kiadó most már szíved, és hozzá kapod egy életet. Eladó, kiadó most már szív, eladó, hogy csak kente neked. Átadom olcsón neked, most egy jó szól én megvehetem. Hogy kapjám te neked, tessék én, átadom olcsón neked, most egy jó szól én megvehetem. Tessék én, olcsón, adom neked, most egy jó szól én megvehetem. Most egy jó szóért megvehetem. Mi tudod? Kis, mi van le? Hol le? Nagyon sok volt, egy napot, nem látszott. De tudom, hogy mit jelent. Egyszer-kétszer a betére leöntök egy jó pohár, így már szebb lesz az élet. Miatt az ülöm át az éjszakán, miatt a keserű az életen, miatt a rámat a sok éjszakán, örökké átkozlak te barna lány. Miatt az ülöm át az éjszakán, vesz egy mozdulatot, hár éjted ottan. Nem pillanok, megremegtek, a bandoláz elütött. A szakszofónos recsettette, a dobos csöpergetett. Eltercolt az útködöpe, nézték az ablakból. Szólt a rám, és a ró az utcáról. A rám, és a ró az utcáról. Bor, hol a bor? Ott van. Itt a gyönyörös bor. Nem olyan gyönyörös egy üvegbe. A dugót nem merem kihúzni, mert hogyha megütne a... Hú! Annak már baj lenne az illata. Na! 1000 forint a kikiáltás ára az üveg bornak! Üveg nélkül. Tehát, hogy én tettem zsebre. Mert most üveg nélkül csak 1000 forint a kikiáltás ára ünnepi bornak. Most születi bornak. Az első fejtésből ezt még nem látta se
Se tőket, se rövök. Nem látom. Zsör! Mert valójában el vagyok arra tévedve. Szemből menjen! Még nem fáradtál a kezed? Nem! Itt van még a ponya? Aki nyerte, vigye! Tiétek az egész mulatság! Sziasztok! Örülünk, hogy itt voltatok velünk, és csináltatok ezt. Na, oké. Családunk. Már 44 jár. Semmi baj. Ez a család nyerte az egészet. Övék a bor, övék a kenyér, övék a szőlőkosár. Övék a szőlőkosár. Így van. Nagy tapcsoda! Ide családnak! Everybody! Hajrá, Füstö, hajrá, Dobruk! Jó volt a bort is tett bele. Ja, így van. Most mondd ki, mond ki magad a Mariskának. Nem mindenki! Nem, hova való vagy? Ennyiért kell te! Ja, nem tudok nyilatkozni. Kérem, kapcsoljak ki! Ja, én már nyilatkoztam, már hova? Hát jó, hogy nyilatkozzak! Felvetted vagy? Jó, abázat! Nem találom, emi barát a gyorom, emi barát a gyorom, szívembe egy szívban, egy Jó, akkor elnék!
Thank you.
Tobruki születés felmúlás hagyományos rendezvénye a településnek, és örülök annak, hogy egyre több tanulcsóval bővül, és a szervező az óvodásoktól kezdve a hasztátusok mindenki bemutatja magát, és ez a ünnep Tobruknak nagyon fontos, hogy az önkormányzat is támogatja azért, hogy egy remek este, remek nap jöjjön létre. Tobruk úgy érezzék, hogy Püszhöz tartoznak, és ők is tesznek közül. Vezetője. A Jélizer Mosztár csoport 2009 óta működik, majdnem ebben a formációban, azóta már pár tagcserélődik, lettek már a lányok asszonyok a csoportban. Most a Tobruki születésnapon léptünk fel, minden évben meghívott vendégek vagyunk. 2009 ősze óta folyamatosan fejlődik minden évben. Minden évben volt decemberben egy csodálatos táncgálánk, amit a helyi néptánc csoporttal együtt hozunk létre, ahol nem csak azt táncolunk, hanem és néptáncolunk együtt az egész csoporttal új táncokkal, és együttműködünk a helyi csoportunkkal. Nagyon szépen köszönöm, és sok sikert kívánok! Köszönöm! Mutassuk meg a javát.